Sziasztok! Petra vagyok az Easy Hungarian-től. Október 1-e van, és sokan nem szeretik az őszt, mert vége a nyárnak, a szép időnek, és jön a tél, egyre rövidebbek a napok, egyre korábban van sötét délután vagy este. Én nagyon szeretem az októbert, mert Magyarországon szerintem nagyon szép idő van, nem túl hideg, nem túl meleg, tökéletes. Azért is szeretem az októbert, mert ebben a hónapban, szeptember végén és októberben sok helyen rendeznek szüreti fesztivált. A szüret az, amikor augusztusban, szeptemberben vagy októberben már finom a szőlő, és akkor így levágják a szőlőt, és vagy bort csinálnak belőle, vagy megeszik. Ez a szüret, amikor a szőlőt leszedik, ez a szüret. Na, és én nagyon szeretem a szüreti fesztiválokat, és nagyon szeretem a finom borokat, ezért most októberben ez lesz az egyik téma a magazinban. Az Easy Hungarian magazinban minden hónapban nagyon érdekes témákról olvashatsz. Mindig olyan témákat keresek, amik engem is nagyon érdekelnek, és olvasok sok-sok-sok magyar magazincikket ezekről a témákról, és írok nektek, magyarul tanuló embereknek, diákoknak, írok rövidebb verziót, amit könnyebb olvasni, és könnyebb érteni, ha magyarul tanulsz. Na, ha szeretnél érdekes, aktuális témákról magyarul olvasni, és már tudsz egy kicsit magyarul, akkor gyere és legyél magazinolvasó. A linket megtalálod a leírásban a videó alatt, vagy patreon.com/easyhungarian. Na, tehát az egyik téma októberben a magazinban a szüreti fesztivál lesz, és a szüret. Talán tudjátok, hogy a magyar borok nagyon fontosak nekünk, magyar embereknek, mert a magyar emberek általában nagyon szeretik a jó borokat, és nagyon büszkék vagyunk a magyar borokra. Ezért a szüret egy nagyon fontos időszak, mert tudni kell, hogy mikor kell szüretelni, mikor lesz a legjobb. Mert lehet, hogy ha várok 1 hetet, vagy 2 hetet, akkor édesebb lesz a szőlő, és finomabb lesz a bor. De lehet, hogy jön egy rossz idő, és akkor nem lesz sok szőlő, tehát ez egy nagyon érdekes dolog, hogy mikor kell szüretelni. Erről is fogok írni a magazinban. És arról is, hogy mikor kezdődött Magyarországon a szőlő és borkultúra, kik kezdtek szőlőt és bort termelni itt az ország területén. És egy kicsit írok Tokajról is természetesen, mert ha magyar borokról beszélünk, akkor beszélnünk kell a tokaji borokról is, hiszen ezek a leghíresebb magyar borok, például a tokaji asszú. Ez lesz az egyik téma a magazinban. Egy másik szövegben arról olvashattok majd, hogy Magyarországon ősszel rengeteg futóverseny van, rengeteg, vagyis nagyon-nagyon sok futóversenyt rendeznek Budapesten és az egész országban. Arról írok majd, hogy miért népszerű a futás, és miért jó egy futóverseny. Miért szeretnek az emberek futóversenyekre menni. És természetesen arról is olvashattok, hogy miért ősszel van sok verseny, például a Budapest maraton, vagy félmaratonok, miért ősszel vannak, miért ez az ideális időpont egy futóversenyre. És persze arról is írok egy kicsit, hogy miért jó Budapesten futni, miért jó egy budapesti versenyre elmenni. És ha már október, akkor természetesen egy kicsit olvashattok a sütőtökről is. Mi a sütőtök? A sütőtök, ez a
nagy, sárga színű zöldség, általában sárga színű zöldség, amiből Halloweenkor csinálnak lámpát, nagy a szeme, szája. Ez a sütőtök, így hívják ezt a növényt, ezt a zöldséget. Na, és ha október, akkor sütőtök. Arról olvashattok, hogy milyen fontos a sütőtök ebben az időszakban, és hogyan lehet a sütőtököt használni. Lehet dekoráció, megesszük, megisszuk, és így tovább. És nem csak finom, hanem egészséges is. Arról is olvashattok, hogy mikor kezdtek sütőtököt használni a világon, és hogyan és mikor jött Európába ez a zöldség. Persze a töklámpásról is írok, hogyan kezdődött ez a hagyomány, ez a tradíció. Arról is írok majd, hogy Magyarországon is népszerű a sütőtök, és természetesen van speciális magyar sütőtök típus, sütőtök fajta, és azt olvastam, hogy ez egy nagyon híres és fontos sütőtök típus, vagy sütőtök fajta, de én még soha nem hallottam róla, de azt mondták, hogy ez nagyon híres. Jó, ezek lesznek a témák és a szövegek októberben a magazinban. Ha szeretnél ezekről az aktuális és érdekes témákról olvasni könnyen magyarul, akkor gyere és legyél magazinolvasó. Ha nem csak olvasni szeretnél, hanem szeretnél aktívan tanulni, szeretnél mini videós leckéket nyelvtanról, grammatikáról és új szavakról, és szeretnél beszélgetni is, akkor gyere az Easy Hungarian klubba. Remélem, hogy találkozunk a magazinban vagy a klubban. Jó tanulást kívánok októberben is. Sziasztok!